Szavaztál, Bulcsú? Szavaztam, Adri. Szavaztál, és hol szavaztál egyébként? Maragán szavaztam, az NH Hotelben. Ó, és átjelentkeztetek akkor Magyarországról? Átjelentkeztünk, mert úgy gondoltuk, hogy ez egy fontos dolog, hogy elmenjünk idén választani. Miért tartottad fontosnak ezt a szavazást, hogy átjelentkeztél? Nagyon fontos, hogy 16 év után ez a mocskos személy tolvaj banda lelépjen a picsába, és ezért mentem el szavazni. És elégedett vagy az eredménnyel, ami született? Nagyon elégedett vagyok az eredménnyel, bár hozzáteszem, nem hithű módon szavaztam, hanem valaki ellen, valami ellen szavaztam. Így most azonnal puding próbálja az evés, lássuk meg, hogy mit mutatnak Magyar Péterék, mindenesetre nagyon szurkolok nekik. Tehát akkor egyértelműen Orbán Viktor ellen szavaztál, kimondhatjuk ezt? Igen, és a Fidesz ellen. És a Fidesz ellen. És mit gondolsz most, hogy már eltelt 2 hét, ugye most bejelentették a minisztereket, Magyar Péter többször felszólalt, amiket mond, amiket tesz, úgy érzed, hogy arra fele megyünk, amit ígért nekünk? Eddig tetszik. Eddig tetszik, tehát nem tudsz kritikát megfogalmazni. Talán nem kéne ennyit a földön fekvő belerúgni, mert lehet, hogy túl sokat kapnak a Fidesz oldaláról, de attól függetlenül eddig jó. Eddig jó. Igen, ezt mondjuk említették a Balázsik is a reggeli műsorban, hogy gyűlöletkeltés ide-oda, tehát ugye ez is folytatódik most ezen az oldalon. Igen, ez már talán nem sportszerű. Most már a munkára kéne fókuszálni. Akkor ezt üzenjük Magyar Péternek, hogy fogadják meg. Ezért költöztél el Magyarországról és Magyarországon, mert a politika miatt, tehát ez közrejátszott a te elköltözésedben? Semmi köze nem volt hozzá. Semmi köze nem volt. Tehát, hogyha most jó fele megy az ország és változás lesz, akkor az nem jelenti azt, hogy te vissza is fogsz költözni. Mivel nem miattuk költöztem, ezért nem hiszem, hogy visszaköltöznék, csak azért, mert volt egy rendszerváltozás. A spanyol politika és a magyar politika között melyiknek gondolod jobbnak, rosszabbnak, látsz-e hasonlóságot? Így, hogy volt nálunk egy rendszerváltozás, szerintem a magyar irány jobb lesz. Mindazonáltal szerencsés vagyok, hogy ez egy kétoldalú dolog. Ugye 16 hónapja lakunk itt, ezért nem tudok még annyira spanyolul, ergo nem látok bele annyira a spanyol politikába, de amiket tapasztalok, hallok, azok alapján itt sem tökéletes az irány. Mikrokörnyezetedben, akik vannak barátok, ismerősök itt Spanyolországban, ők is, hogy látod, fontosnak tartották a mostani szavazást? Azért költöztek el otthonról, mert a politikai helyzet miatt, hogy látod? Volt, aki kifejezetten mondta, hogy ő azért költözött el, mert már nem bírja ezt a rendszert, és hogy ellehetetlenítik a magyar embereket, de ez nagyon elenyésző egyébként, viszont akivel beszéltem, mindenki a Tiszára szavazott. Akivel beszéltem, mindenki. Senki nem volt fideszes? Nem. Azért az durva. Igen, nagyon érdekes. És tényleg nem volt. Tényleg nem volt. Egyébként a választási napon is, amikor készítettem a riportot, akkor sem volt. Tehát én kifejezetten vártam, hogy fideszessel beszéljek, és nem tudtam fideszessel beszélni. Az is lehet, hogy nem merték elmondani. Igen, az is lehet. Hozzáteszem, azért 2,1-2,2 millió volt a Fidesz szavazók száma. Így van, így van. Nem lehet tehát kisebbség, de azért nem egy kis tömeg. De lehet, hogy annyira áradt a Tisza hangulat, hogy nem szerette volna felvállalni ott a riportnál, hogy igen, a Fideszre szavaztam. A néma tömeg, Igen. mondja Orbán Viktor. Igen. Igen. Hát nagyon szépen köszönöm a mai beszélgetést. Igazán nincs mit. Köszönöm szépen.